Hello! Macsi András vagyok, kertgondozó, és ez a bemutatkozó videóm. Na itt álljunk csak meg egy pillanatra. Biztos, hogy egy unalmas tucat bemutatkozó videót akarok magamról csinálni? Az nem én vagyok. Úgyhogy... Mi lenne, ha meló közben tenném meg ezt? De a lényeg, hogy elindítottam egy új videósorozatot. Aminek meg az a címe, hogy ma csináld meg! A nevemből eredendően, ami inkább informatívabb jellegű. Másikban meg vicces szituációkkal, pillanatokkal szórakoztatnálok titeket a mindennapjaimból. És már csak a szokásos szöveg maradt hátra. Ha tetszik, amit csinálok, kövessetek be az oldalaimon.